Szia, szia. Szia. Okos vagy, jó. Jó, jó. Jó, gyere szépen. Gyere ki arra. Oda helyedre. Helyedre. Jó, menjél oda szépen. Úgy. Jó. Rendben. Rendben. Jó. Jó. Nem látom, igaz? Nem, jó. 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 Okos kutya. Okos. Jó. Semmi gond. Gyere oda bele. Gyere. Okos. Ott marad. Nem. Ott marad. Szépen ül. Ilyenre. Ha felállok, akkor ül le, mert akkor alászkodik meg. Úgy maradjál. Ül. Ilyenre. Szépen. Tedd le a fenekedet. Tedd le szépen. Nem kell menekülnöd. Nincs miért. Ül szépen. Okos vagy, jó. Okos vagy. Jó. Rendben. Ajtó. Szeretné menni? Okos kutya.